Most vacsoráztam, nem? Igen, a faszában van egy eszmetű ugyan, de bevaradtam. Bántott. Zánynak utána. Ne, azt szerintem még csak élvezik is. Most egyébként ez Roynak fura lehet, mert ugye egyébként szoktak játszani, hogy ő megy az asztal alatt, mi meg négy kézláb utána, igen. Kilóg a kis papi. Mit csináltok fél, lányok? Ó, már megvan. A kettősből iszik meg. Na, most se félünk. Melyikünk az erősebb. De jó fejek. Jaj, hát ezt nagyon szereti Roy. Ezt tud a vonát. Le kell vinni nekik ezt a botot, megjátszanak. Nem van lentelég, mondjuk azt nem eszik meg. Ezt nem edem meg. Rubinak is van ilyen imádja. Hát ugyanilyen botja van. Ez a kedvence. Akkor lehet, hogy ezt ma este leviszem nekik. Kicsit már széltrágta Roy.